erre is Armi van írva. Arra nagyra is? Arra az Meg arra is. Arra is Armi van. És Benninek nincs? Ez is. Ez is. az Benni, nem, az is Armi. Ez az. Az is Armi. Az Szegényesük tudja. Benninek szerintem az a Bennié, az a... Hű, ez a Jaj, nagy. Bennike, nézd csak ide, mi van neki. Hadd bontam kinek. Az, a sajátodat bontsad. De Armóka. ki segít neki. Segíthetsz. Gyere, Bennike. Benni, gyere. Nincs már Benni. Mert azt még nem is láttam. Ó, ott egy szöcske, vagy bogár, vagy Jaj, mi az? Istenem, jaj. Szerintem a gyerekek. fáról. Hol? Armi ajándékána nagyon. Itt van, az gyerekek. Nem izé, bogár. De bogár. Azt látom, hogy bogár. Nem csótány. De hogy csótál? Nem, az ami szöcske, vagy valami. Jaj, de megijedtem, megdöglött. Meg. Ben, gyere! Benni! Gyere csak itt. Na Armó, melyikkel kezded? Kicsivel, nagyja? Ezzel segíts. Jó, kezd azzal. Gyere ide. Gyere ide. Benni, nézd csak ide, mi van. Gyere ide. Jaj, mi van. Gyere csak ide, szépséggel. Az mi? Mit kaptál? Mutasd csak ide. Aj, karszos. Ó. Gyere csak, gyere. Nagyon jó. Nézd csak, mit kaptál. Lancin, ide nézd. Ezt kaptam én. Új, de gyönyörű. Ó, de szép. És ilyenek egy röld belőle. Gyere, drágám, gyere. Ilyet lehet röld belőle kapni. Igen. Nézd csak. Nagyon a másik. Ez. Igen. Nézd már rá. Nézd már, Benni is kapott. Neki még nincsen biciklije. Jaj, de Anyukának van biciklije? Az a tiéd? Mi van ráírva? Armi, jó van. Tiéd? Babáé. Na, ez a babáé. Na, az micsoda? Még egy kis autó? Gyönyörű. Ez a lába. 2? Igen. Armókám, ez a Jézuska, ez eltéve. Ez eltéve. Nagyon. Jaj, de ügyes. Nagyon ügyes. Nagyon Nem ügyes. tudom ki. Ki az ügyes? Ne keressel még. Ez van ciki. Tessék. Azt? Jó. Menjünk. De biciklizzél. Tegyél fel a kis lábát. Nézd oda, abból azokat a hárokat. Nagyon jó. Jaj, de ügyes. Oda nézd. Ó, de szép. Ott van meg egy jászol. Ez a fel. Úgy néz ki, mint egy jászol. Jászol. Az is a te neved? Igen. Az is. Nem ér még el a lába a pedálra. Már pedig majdnem sikerült. Jaj, de süt. Nem vagy a Ez mi? A szerszámos készlet. Jó, hát Na de honnan hát azt tudtál gondolom Jézus csak kapta apával ezt? lehet csinálni. Ezeket te szereted. Ez egy igazi szerszámos gyerekben. Armi. Ezzel lehet majd mindent kalapálni, érni. Művészet. Műrészet. Jó, de jó. De jó. Na hát. Nagyon jó. De jó kis bicajod van. Még a kis lába. Jaj! Engem elütöttek. Érdekes ízisítás. Na, ez mondjuk ki, hogy ez mi. Hű, ez a nagy? Nagyon jó kis cangád van, kicsit nagy. És tavaszra jó lesz szerintem. Hát ez mi, Armi? És ilyen csúnyán téped. Ez micsoda, Armi? Nézzétek, hogy milyen izgalomban van. Ez mi? Ez mi? Ez mi? Én ilyet még nem láttam. Ez a jakétás bolygós golyópálya. Megkaptad a Jézuskától? Megérdemelted? Megérdemelted, csillagom? Jó, Ugye megjavult? Ugye már megjavult? most már ezek utára nem? A Jézus megezett neked. Jó nehéz. Meg jó nagy. Igen. Hű, Armikám. Már csak itt van ez. Nem is Nézd ilyen. csak, Berike. Wow, ez ki? Itt adtam egy nagy, egy
Az fié. Nézd meg, milyen ügyes. Az is a tiéd. Armaukám. Milyen izgatott. Ó, de aranyos van. Figyelj. Az mi? Jaj, a babáim. Mama, ide néz. Húha. Majd játszunk. Még Angry Bird-et is kaptál? Igen. Majd Jaj. játszunk. Kindle lakhatós. Jó lesz, ha játszunk. Komolyan? Ez olyan? Na. Armi. No hát. Neki Apu, úgy látszik, már 2 jölgős malacunk lesz. az őszi, hogy nézd, Aha, megmutatod látom, jó van. mamának? Megmutatod? Szépségem. Érdekes, Szuper. nincs visítás. Jaj, Armi, de jókat De kaptál. jókat. De szerintem ez a Jézuska, ez eltéve. Jaj, Istenem. Ennyire jó fiú, nem? Nem, előlegezte a Jézuska. Itt csak hogy- borka, Beni, Beni. Az is az Armi. Az is az Armi. Jézus, Beni, nézd csak. Nem érdekli, biciklizni akar. Csak a bicikli. Armi. Apu, nézd még a doboz. Még egy nagy doboz? Jézus Mária, még egy? Hát nem kaptál már a leget? Azt adjuk oda valakinek, ja? Hagyd vigyem el. Mamának. Jaj, te fogsz aludni. Monika. De nem esik meg. Nem tíned magad. Jaj! Érdekes. Az micsoda? Armi. Segítsél már neki, mert nem érzem, hogy ő akar. Az mi? Kukaszöly lesz. Kukaszörnyes játékpálya. Igen. Jézus atyaságos Szent Szűz Mária. Ennyi minden. Hát én nem tudom, hogy megérdemelte, de Nagyon nagy. én nem tudom. Kicsoda. Az valami kukaszörnyes. Hát ez a Jézus előlegezett lábát. De most mit akarsz, hogy mit Meg csinálj? itt nem Ráraktam a megy. lábadat. Meg itt nem megy neki, nem csúszik. Úgy rak fel. Azaz, úgy rak fel két lábadat. Hajlítsuk, hajlítsuk. Illi. Segítsél neki, mert ő még kicsike. Milyen álmok? Elaludtál? Elaludtál a játékok közben? Nem, csak nézegettem. Hát de ott nem Csak megy nézd. tovább borkán, neki mentél az asztalnak. Nézd már bent! Nem érdekli. Nem érdekli, úgy látszik, csak a... Csak az kicsi még, ő kicsike. Ez most Gáti, ezt most kapta, vagy csak... Apu, ide néz. Ez is Benici? jó. Az mi? Benici? Ez perc alatt. Jaj, rámentél a kis izédre. Játékokra. Az mit csinálok? Belásik valamit rutyiba? Igen. Igen. Köszi. Nem tudom elképzelni, hogy az igazi lötő vagy mű. Hát ki kell bontani, aztán meg lehet nézni. Nem tudom elbeszélni. Hát nagyon Ja. szép. Nem tudom, amilyen. Elismerésem. Nagyon szép. A Jézuskának. Tudom már, hogy kell játszani ezt. Igen? Hogy? Nagyon ízlésesen van Padát, megcsinálni. ebből igazi kell. Ebből a tyútiból. Ügyes vagy. Igazi? De én ki nem Nem tudja, takarítom, miről van szó. hogyha abba igazi trutyit raksz. Az tükör? Ezt kitakarítja ki. Az a tükör?
Ez egy tévé. Tévé. Igen. Az majd itt lesz a mentőben. És mi lenne az, azt kéne a másik oda fentre.